amikor a hold a legfényesebben világít, és a hegyek felől tiszta szellő száll a lábvölgybe. Gyere el a legsűrűbb erdő szélére, ott várok rád. Pontosan érkezzél, mert időm ki van szabva. Ha elkésel, visszamegyek oda, ahonnan jöttem, és csak 1000 év és 1 nap múlva találkozhatunk újra. Valaha ember voltam én is, akiről álmodoztál. Erővel, szerelemmel, vadakarattal, kitartással. Soha fel nem adva az álmaidat. Fényes takarót szőttél rólam, illatosat, könnyűt, színeset, puhát. S az álomtakaró csak nőtt és nőtt, s egyszer csak elért engem is, és beborított fényével, melegével, végtelenségével. Nem tudtam védekezni az álmaid ellen, így én is álommá lettem, és te akkor elvesztettél engem. Szemed mohón itt a hullámzó fényemet, de kezed a levegőt markolta, amikor felém nyújtottad. Akkor már messze jártam, messze a földtől, az emberektől, tőled. Álmország lett a hazám, sok más mindenkivel együtt, akiket az emberek végtelen vágyai repítettek ide. Itt béke van, állandóság, várakozás és néha visszatérés az emberek közé, röpke percekre. Hát, ha eljön az, aki ideűzött és visszavisz magához, hát, ha ismét ember lehetek, minden álomlakó megpróbálja, én is. 1000 év és 1 naponta kinyílik a kapu, s mi hús szerte szállunk, dobogó szívvel, soha nem szűnő reménnyel. Én hozzád, mások, akikhez tartoztak. Nekem könnyű a várakozás, neked lehetetlen, mert életed véges. Ezért pontos légy, ha a fák árnyéka rám vetül, fényem kialszik, s te senkit nem találsz ott. Könnyen megismersz, mert már ismertél korábban is. Könnyen rám találsz, mert fény vagyok, messze világítok. Túl a fákon, túl a mezőn, túl a lelkeken. Ruhám is fény, vidáman lebegő, hivogató, kedves. Pontos légy, mert várok rád, s ha eljössz, érintsd meg feléd nyújtott kezem, s én újra ember leszek. Élőbb az élőnél, de nem enyészek el, forróbb a tűznél, de nem égetlek meg, puhább a bársonynál, szebb az álmaidnál. Ha eljössz, megfogjuk egymás kezét, és soha többet nem engedjük el. Gyere, várlak. Nagyon.